mission to build a zoo. Hello, hello, sziasztok! Én az új direktor vagyok, és üdvözlök mindenkit a csatornámon. Nagyon köszönöm az új feliratkozóknak, egyre többen vagyunk. Ha esetleg te új lennél, és most először látnál tőlem videót, akkor kérlek lájkolj, vagy kommentelj, illetve iratkozz fel a csatornára, és akkor elsőként fogsz értesülni arról, hogyha új videó kerül fel. Nagyon izgalmas, holnap jön, azaz kedden az új DLC, ugye az Alkonyat csomag, vagyis az a Twilight Pack. Igyekszek mindent megtenni azért, hogy már a holnapi nap folyamán, már a holnap délután kikerüljön az a videó, ami az új Twilight Parkban lévő egyik állat kifutóját mutatja majd meg nektek. Nagyon izgalmas lesz, nagyon-nagyon szuper, úgyhogy remélem, hogy velem tartotok. Ne felejtsétek el, hogy van Facebook csoport, ugye ez a Planet Zoo magyar közösség. Oda is fel lehet iratkozni, és ott is lehet beszélgetni, megmutathatjátok az általatok készített kifutókat. Illetve nézzétek meg az előző videót, az nagyon nagy sikere volt a Gorilla kifutónak, úgyhogy itt a jobb felső sarokban van a link hozzá, úgyhogy ha rákattintotok, akkor meg tudjátok rögtön nézni. Illetve az új DLC-ről és az 1.11-es update-ről készült vélemény videót is nézzétek meg. Az is megtalálható a csatornámon. Beszéljünk akkor most egy kicsit a mai videóról. Ugye egy korábbi videómban azt mondtam, hogy én nem szeretem, hogyha a látogatók és az állatok között rács van. Egyrészt nagyon idejét múlt, másrészt én sokkal jobban szeretem, hogyha a látogatók közvetlenül látják rácsok nélkül az állatokat. És azt is mondtam, hogy én ilyet nem fogok építeni. Na, most ebben kivételt is teszek, illetve hát tulajdonképpen egy röbde készül, ami hát rácsokból van, tehát igazából kénytelen voltam most ezt használni. Most az első, hogy én ilyet csinálok, sose csináltam még előtte röbdöt, és megmondom őszintén, én nagyon élveztem, nagyon, nagyon izgalmas volt. Nem mondom, hogy sokszor fogok csinálni, leszámítva, hogyha kapunk madarakat majd a Planet Zoo-ba. De egyébként szerintem nagyon jól sikerült. A kék pávát választottam, és ők kapnak most egy szép röbdét. Amint látjátok, egy kicsit problémám volt a mérettel, ugyanis első körben nagyon picire sikerült. Általában én úgy szoktam nekiállni egy kifutónak, hogy körbe szoktam egy ilyen láthatatlan kerítéssel, hogy a körbe szoktam keríteni azt a részt, amit én azt gondolok, hogy akkor a kifutó mérete lesz, és akkor ezt meg szoktam nézni, hogy mekkora, összevetem azzal, hogy milyen méretű kifutóra van szüksége annak az állatnak, aminek éppen ugye készül, és akkor ezt úgy szoktam csökkenteni, növelni ennek a méretét, tehát körülbelül van egy ilyen viszonyításom, hogy mekkora lesz a kifutó. Na most itt ez valahogy elmaradt, valahogy úgy éreztem, hogy ez úgy ránézése is menni fog, hát nem sikerült, úgyhogy gyakorlatilag a duplájára kellett növelnem a röbdének a méretét, hogy a maximális számú pávát lehessen belerakni, úgyhogy aki franchise módban játszik és letölti ezt a kifutót, illetve ezt a röbdét a Steam Workshopból, akkor a maximális számú pávát tudja beletenni, és ott is működik, mert gyakorlatilag 20 pávának elegendő hely van ebben a röbdében. Kapott még ez a röbde egy ilyen backstage részt is, ahova ugye a gondozók tudnak bemenni. Van benne egy ilyen takarmánykonyha, illetve ugye egy ilyen pihenő a gondozóknak. A hátsó, ebbe a backstage érjébe, ebbe az épületbe, ahova a pávák be tudnak menni, oda raktam gyakorlatilag egy ilyen fészket, tulajdonképpen ilyen fa dobozt, amibe tudnak menni a pávák. Először azt gondoltam, hogy ez csak ilyen látvány szempontjából lesz, de tulajdonképpen be tudnak menni, úgyhogy egész jól sikerült. Vannak még ülőrudak, amire viszont nem nagyon tudnak felmenni a pávák, és nem tudják használni. Tehát tulajdonképpen a látvány szempontjából teljesen jó. Megint igyekeztem realisztikus lenni, hogy egy kicsit ilyen valósághű legyen, olyan, mintha egy igazi állatkertben lennénk. Remélem, hogy ez sikerült. Igyekeztem egy ilyen indiai vonalat, ugye ezzel a színes, mozaikszerű sétaúttal behozni, illetve a növényeket is olyanokat használtam a kifutón, vagy ezen a röbdén belül, ugye a páváknak megfelelő.
Illetve kívül is igyekeztem keverni az európai és az én ázsiai növényeket, hogy megadjam a röptének ezt az ázsiai hangulatot. A végén megint lesz egy kis film, amiben megnézhetitek majd az elkészült röpdét, úgyhogy még egyszer emlékeztetnélek titeket arra, hogy kommenteljetek, hogyha tetszett, vagy ha azt gondoljátok, hogy valamit máshogy kellene csinálni, esetleg szeretnétek kérni valamilyen állatot, hogy melyiknek készül a legközelebb kifutó. Legközelebb, amikor találkozunk, az ugye holnap lesz az új DLC-s állattal. Azt mondom erről már, hogy melyiknek készül kifutó, de azt már elmondhatom, hogy nagyon szuper és nagyon izgalmas lesz, és nagyon, nagyon várom már, hogy megmutathassam nektek. Ezen kívül pedig folytatjuk a kifutós sorozatot, és most terveztem a franchise mód mellett egyébként egy ilyen gyors, hát ilyen oktató sorozatot, hogy hogyan is kell játszani ezt a játékot, és ebből egy ilyen nagyon kezdő kurzust, hogy esetleg akik nem tudják, hogy hogyan kell játszani, vagy az angol nyelven elérhető tutoriálokat nehezen értik, vagy bonyolultnak tartják, hogy akkor azoknak legyen magyar nyelven is egy ilyen kis segítség, úgyhogy remélem, hogy fog nektek is tetszeni, úgyhogy ezekkel fogok majd jönni. Lájkoljatok, kommenteljetek, iratkozzatok fel a csatornára, és további szép napot nektek, sziasztok!
Amúgy.